Hajolj ki az ablakon. Ne dobd ki a sörös üveget az ablakon. Málik le az ilyen gyűrött és ehhez hasonló matrica a rozdaszagú vonatablakon. Nézel ki, hazafele, amíg csak látni a Riviera kék vizet, aztán fürdesz az emlékekben nyárig. Ha itt a presszóba benézel, kinéznek, akik ki sem látnak a fejükből. Hazajöttél? Hova? Kinek? Menjél vissza! Vagy maradj otthon, a tó se kíváncsi rád. Nyár derű. Ősz derű. Tél is derű, borult a papírforma. Fiúk, lányok, íme a Balaton sötét oldala. Hisz lehet, te még nem is voltál ott akkor, mikor összepakol az utolsó ringlises, zár az italnagyker, az Y. Elzárják a csapokat, a szökőkutat, a sört, kifogy a fény. Marad a boltban veszi, de mindegy is, mert nincs hova menni, meg aztán kivel. A barátok, családtagok, a tesók, a csajok, távoli rokonok lesznek, főváros lakói. A Balaton meg leszedált turista bukák után elhasznált ronynőként tölti fel könyvzacskóját a következő filmig. Szakadás júniustól szeptemberig. Te menj le, nézd rá, csinálj fotót, dobj egy falat kenyeret a sirálynak, ne repüljön szántóföldre. Nézd egy horgász szemébe, igyál fröccsöt, egészség. Maradni mindig a nehezebb megoldás. Dobj egy százast a zenegépbe, kikötőben vár a cigány. Kiégett hajó, rozsda lett a vasmacskád. Porold le a kempinget és tégy egy lassú túrát. Akácfa, Ipacs, Botond utca mezején. Kiárusított nyaralók kellettik magukat két oldalt vonatsim mentén. Magányos vidék ez. Alkoholista, nyugger, wasteland. Szerintem gyere el, nézd meg. Szekély Barnát hallottátok, a következő pedig...